Sziasztok! A mai videóban egy egyszerű, de mégis szép sminket összetem nektek. Hát akkor kezdjük is. Elsősorban egy ilyen kis kockát veszek, amit úgy ilyen érdekesen kell nézni. Szintén névtelen, tehát kocka, így megfogjuk és széthúzzuk. Két fele van, egyik ilyen fehéres, másik meg ilyen arany. Most ezt fogom használni. Ebbe egyszerűen belemártom az ujjamat, és ezzel felviszem. Ezt most ujjal fogom megcsinálni nektek ezt a smink videót, hogy lássátok, hogyha szükséges ujjal is átsminkálni. Tehát, ez hol van a másik fele? Megvan. Tehát ráraktam. És most jött az asztalnak a palettája, ami a 2010-es megidő aranyalapban van. Ebből ezt a szint fogom használni. És ezt ráviszem arra a részre, amerre felültem ezt a fehéret, mert ez szinte ugyanolyan színe van. Most ugyanebből a palettából ezt a szint fogom felvinni, amelyik vonalba és a külsővébe. És megpróbálom ezt kicsit felvinni a szempillekébe is ezt a szint. Most nem használok ehhez szemterület, most nem kézzel viszem fel. Tehát készítem a szemet, és már csak egy izanás alapápoló. És kész is a sminkünk. Ez lett volna a mai sminkünk.